kanyarban, nem is tudom mitől. Lehet így is küzdölni a korbát. Szintén a Ricsi kamion jön, szintén Scania. Ő már nem fog ennyire füstölni. Ugye ő nyerte a kamionok szépségversenyt, a rendszáma NLT 006-os. Ő fog hamarosan beállni ide. Ő már egy sokkal modernebb kamion. Ezeket már komputer szabályozza a dízelüzemanyag beáramlás. Jön be fel a kis rezői 500-as Petro, a botja, ők mindannyian akkorát buliztak, péntekezte meg szombategte TikTok-tól. A rezőke is végre megérkezett. Tehát most még ne jöjjön be senki a pályára, kamionok most állnak be, és utána meg lehet őket majd tekinteni. Igen, egy picit meg kell őket várni, hogy végig menjenek az egész soron. A vége ott volt a szegedi tisztai emlékénél. Odáig gyalog elmennek ugye a sofőrök, és visszajönnek a technikákkal, és picike idő, és utána hamarosan meg lehet közelről is tekinteni a kamionokat. Képen formába fognak fölállni. Hápitosa is ezzel a szuper pluszkulcsával megérkezett. Füstös is jön a kék színű Scaniájával. Végig fognak felállni itt a rakparton. Anyákat és picit elakadt szerintem azért, mert a levegőben kell ugye tölteni a légzevegő rendszerét, és utána tud elindulni. Valamire készült.